Megsérültek Csongrád megyében, amikor egy személyautó és egy menetrend szerinti busz összeütközött. A sérültek közül egy ember életveszélyes állapotban van, 3-an súlyos sérüléseket szenvedtek. Az autó nagy sebességgel közelítette meg az Algyői hidat, amikor megcsúszott, átszakította a szalagkorlátot és nekiütközött a szembejövő busznak. A halálos áldozatok közül 2-en a buszon utaztak. A felismerhetetlenségig összetört és kiégett az az autó, ami a balesetet okozta. Csak a sofőr ült benne, ő az egyik halálos áldozat, bent égett a roncsban. Egy Opel típusú személygépkocsi haladt Hódmezővásárhely felől Szeged irányába nagy sebességgel, és a mögöttem látható részen egy vízántfolyáson megcsúszott, akkor átért a menetirány szerinti bal oldalra, ahol megpördült és nekiütközött a szalagkorlátnak, ezt követően pedig a szalagkorlát visszadobta őt az útra, éppen egy menetrend szerint Szeged felől közlekedő Tiszavalán autóbusz elé. A buszvezetője hiába fékezett, nem tudta elkerülni a balesetet. Életveszélyes sérülésekkel szállították kórházba. 13 fő került szállításra. A busz utasai közül 2-en meghaltak, egyiküket még megpróbálták újraéleszteni, de sikertelenül. A buszvezetőn kívül 13 sérült utast vittek kórházba. 3. Meg 10 könnyű. Sem a buszon utazó áldozatokat, sem pedig az autó vezetőjét nem tudta még azonosítani a rendőrség. Mentők innen elállnak. Próbáltuk megtudni, hogy milyen állapotban vannak a kórházba szállított sérültek, de híradónkig nem nyilatkoztak a Szegedi Traumatológiai Klinikán. A Szeged és Hódmezővásárhely közötti kétsávos úton néhány nappal ezelőtt engedélyezték, hogy az autósok 90 helyett 100-zal mehessenek. Ez az autós azonban valószínűleg ennél is gyorsabban hajtott.